Hogy hát nem látok semmit. Hova? Én nem megyek lejjebb. Jaj. Right. What's happened with you? Well, you have everything on. On. What do you need to do it now? Everything is okay. Everything is okay. I know, is everything okay? Yes. But what do you need to do now? Mit kell csináljál? Ide, A oké. kormányt kell forgatnod. Only kormány. Just you need to release your foot from the brake. Yes. Okay? No gas, brake, no gas. no gas. Okay, Yeah. hands on the steering wheel. Yeah. And go ahead. Let's go. I want to see. Engedd Your fel. foot out. Engedd Everything fel. out. Up. Engedd fel, engedd fel, engedd fel. Jaj. Well done. Thank you. Nem megy az. Most már jó, csak az elején. A készelédre van a lábam ám. Most mi? Nem, lassan megy. Ja persze, mert a dőlésszöget most nem. Na,